be. Nem bejövünk. A lépcsőhez bejössz. Konyha. Itt vannak a villanyszos szekrények. Ez is. Ez is. Hopp. Nem rossz a belmagasság se, ugye? Oké, és van itt ez a nagy szekrény, egy pakolós. Igen, ez is marad. És akkor a fürdő mosógép. Így is van. Itt a főstrang. Itt lehet zomjozgatni. Boiler. Boiler. Szép nagy. Itt kis radiátor és a szekrény pakolósok. Ami kell.